Lassan vége felé közelít a tél. Az őszbakok nagy része még november-december során elhullajtotta fejdíszét, majd az agancs levetését követően napokon belül megindult az új agancs növekedése. Február végére, március elejére a legtöbb bak már elkészül a felrakással, de az új agancsot még féltve vigyázza az érzékeny barkatakaró alatt. A hivatásos vadászok egyre fokozódó kíváncsisággal vizsgálgatják a készülő fejdíszeket, és izgatottan találgatják, vajon melyik bak fején milyen trófeát rejteget a bársonyos barkalepel. Mikor az agancs növekedése leáll, a bak az élőhelyén fellelhető, erre alkalmas növényzeten hozzákezd az agancs letisztításához. Március közepére egyre több felé lehet látni a barkától már megszabadult, letisztított agancsú egyedeket. A frissen letisztított agancs bár még világos, éretlen színű, de a hozzáértő szem számára már megmutatja azokat az értékmérő tulajdonságokat, melyek alapján a hivatásos vadász a későbbiek során dönthet az elejtés vagy akár a kímélet mellett. Az érkező április végre magával hozza az igazi tavaszt. Színeket csempész az erdő talajára, szirmokat bont, rügyeket fakaszt, és egy csapásra újra életre kelti a téli kábulatból ébredező természetet. Április elején a bakok agancstisztítási folyamata még igen eltérő állapotokat mutat. A korosabb egyedek nagy része már megszabadította fejdíszét a barkától, míg a fiatalabbak túlnyomó többsége még hozzá sem kezdett a tisztításhoz. A már letisztított agancsú bakok folyamatosan jelzik dominancia fölényüket a még barkásokkal szemben. A kész agancsfegyverzettel rendelkező bakok között megkezdődnek a territóriumért folyó területfoglalási vetélkedések. A sarjadó gabonavetések nagy számban csábítják a friss zöld takarmányra kiéhezett őzeket, ám az alig 10 cm magas vetés még egyáltalán nem nyújt takarást, ezért veszély esetén szívesen keresnek menedéket a már fél méteres magasságot is elérő repcetáblákban. A termesztett kultúrnövények közül legkorábban a repce indul növekedésnek, így ilyenkor kora tavasszal ez a növényfaj szolgál leghamarabb táplálékkal és kellő takarással a vad számára. Magyarországon április 15-ével veszi kezdetét az őszbak vadászati szezonja. Ekkorra már hatalmas területeket borítanak be a hullámzó zsenge gabonavetések, ahol igen jó esélyekkel bukkanhat a vadász lőhető bakra. Nem csoda tehát, hogy a hivatásos vadászok első vendégeikkel
Először a zöldellő gabonavetéseken próbálnak szerencsét. Míg a növényzet alacsony, az őz a takarás hiánya miatt nem érzi magát kellő biztonságban. Feltűnően óvatos, bizalmatlan, könnyen megugrik. A lőhető egyed kiválasztása általában nagy távolságból történik, ezért nélkülözhetetlenek a megfelelő nagyítású spektívek, melyekkel jóval lőtávon kívülről is el lehet bírálni az őszbakagancsát. Ahogy a növényzet és vele együtt a takarás is napról napra növekszik, úgy érzi magát az őz is egyre nagyobb biztonságban. Mikor a szálak már a hasát súrolják, már nem menekül fejvesztve. Ha meg is ugrik, néhány szökkenés után megáll, és méltatlankodva néz vissza. Fektében még inkább láthatatlannak érzi magát, hiszen néhol már csak az agancs és a fülek látszanak ki a növényzetből. Csak amikor felállnak, akkor látszik, mennyire képes elnyelni őket a 40-50 cm magas búzavetés. Előfordul, hogy a pihenő vagy éppen kérődző őz annyira rejtve érzi magát a zöld tengerben, hogy még az embert is 5-6 méterre bevárja, és csak a legutolsó pillanatban dönt a menekülés mellett. Kedvező időjárás esetén a vetés centimétereket nő naponta, így egyre nagyobb felületet takar az ősz testéből. Lassan már álló helyzetében is alig lehet észrevenni, ami jelentősen megnehezíti a vadászok dolgát. A felkészült hivatásos vadász azonban jól ismeri a területe különböző részein beállt bakok nagy részét. Az ősz territoriális viselkedésű vadfaj, mely őrzi, védi elfoglalt területét más bakokkal szemben, ezért jól tartja a helyét. Ha a kiszemelt bakot már többször sikerült megfigyelni egy ugyanazon helyen, jó esély van rá, hogy a vadászat napján is valahol a közelben találjuk majd. A magas vetésből épp hogy csak kikandikáló barnás agancsot észrevenni nem könnyű dolog. Gyakorlott szemet és jó minőségű távcsövet kíván. A mezőgazdasági területeken történő őszvadászatok alkalmával jó szolgálatot tesznek a különböző terepjárók.
A vadrácsra vagy a platóra felkapaszkodva a vadász messzebbre ellát, és az autó teteje vagy motorház fedele megfelelő pozíciót nyújt a nagynagyítású spektívek használatához. Nem utolsó sorban pedig tökéletes feltámasztási lehetőséget kínál a pontos lövés leadásához. A vadász a motorháztetőre támasztva csak akkor adhat lelövést a vadra, ha biztos benne, hogy hibázás esetén a célt évesztett lövedék a vad mögött nem veszélyeztet sem emberéletet, sem vagyontárgyat. Ebben az időszakban az őz még szívesen jár kisebb-nagyobb csapatokban. A vadász csak abban az esetben lőhet rá a kiszemelt vadra, ha biztos benne, hogy a golyó nem sebezheti meg a csapat más tagjait. A lucerna vitaminokban és ásványi anyagokban gazdag, értékes takarmányt jelent az ősz számára. A tavaszi időszakban sok ősz gyűlik össze a lucerna táblákon, hogy kedvükre lakmározzanak a kifogyhatatlan zöld csemegéből. Azokon a lucerna táblákon, ahol az őzet feleslegesen nem háborgatják, a majdnem szűgyigérő lucernában már eléggé biztonságban érzi magát ahhoz, hogy az embert akár 250-300 méterre is bevárja. Persze a 250-300 méteres lőtáv még mindig túl nagy távolság a kistestű őz esetében. A lőbotra támasztott fegyverből leadott lövés ugyan pontosabb, mint szabadkézből, de mégsem biztosít megfelelően stabil lőpozíciót a pontos találathoz. Egy sűrű lucernatábla tökéletes élőhelye az őznek, amelyben minden fontos szükségletét megtalálja. A táplálék mennyisége óriási. A levelekre csapódó hajnali pára a növény víztartalmával együtt bőségesen fedezik az őz alacsony vízigényét. Búvó vagy pihenőhelynek is kiváló,
hiszen fektében már szinte ki sem látszik a dús növényzetből. Annyira biztonságban érzi magát a magas lucernában, hogy néha egészen közel engedi magához az ártalmatlan kíváncsiskodót. A közelben dolgozó mezőgazdasági gépek zajára pedig oda sem hederít. Hajnalban, mikor az őz még talpon van és táplálkozik, a vadásznak kevés az esélye, hogy a nyílt terepen a csapat éberségét kijátszva a kiszemelt bak közelébe jusson. A vadászok ezért kivárják, míg a jól lakott csapat elfekszik reggeli sziesztájára, és csak azután indulnak. A sűrű lucernában elfekvő őz a növényzet magassága miatt nem látja a közeledő veszélyt, így ha a vadászoknak sikerül szél alatt maradniuk, akár 100-150 méterre is megközelíthetik az elejteni kívánt bakot. Bár az éberebb suták már talpon vannak, a vadászoknak még jó néhány méterrel közelebb kell jutniuk a lehető legjobb pozíció érdekében. Az egyre növekvő kultúrnövények közül már csak magasságából adódóan is a repce okozza a legtöbb nehézséget, ha a sebzett vad terítékre hozásáról van szó. A helyenként derékig érő növényzetben sokszor már a rálövés helyének megtalálása is komoly feladat, hát még a sebágyból hirtelen felugorva menekülő sebzett vad elejtése, ami villámgyors reflexeket és kitűnő lőkészséget igényel.
Április vége felé a repce már akkora magasságot ér el, amiből az őznek legtöbbször csupán a feje, vagy talán még a nyaka látszik ki. A kísérővadásznak ez bőven elegendő az agancs elbírálásához, ám nem elég a vadász vendégnek a pontos lövés leadásához, mert nem láthatja tisztán a megfelelő célterületet. Ilyenkor nem szabad a könnyű őzes kaliberű puskákkal testre kísérletezni. A vadász igyekezzen az azonnali halált okozó nyaklövéssel helyben marasztalni a vadat. Ha a vadász kevésbé pontos lövő, akkor csak nagyobb kaliberű fegyverrel és kevésbé expanzív lőszerrel érdemes megkísérelni a vitális szervekre irányuló lövést. Azokon a területeken, ahol a kisebb-nagyobb mezőgazdasági táblák közelében szőlőművelés is folyik, az ősz szívesen tölti a nappali pihenőjét a szőlőben, a sorok között. Ha nem zavarják meg, elheverézget vagy elcsipegeti a sorok közötti zsengefüvet, majd az est közelettével innen vált ki a közeli gabona vagy lucerna vetésekre. Bár a tőkéken még nincs takarást nyújtó levél, mégis biztonságban érzi magát, hiszen oldalról észrevehetetlen, a sort pedig jobbra-balra jó hosszan végig látja, így időben megláthatja a közelgő veszélyt is. Ha azonban a vadászoknak sikerül jó széllel a szomszédos tőkesor nyújtotta takarást kihasználva hangtalanul a közelbe lopózniuk, joggal reménykedhetnek egy kiváló golyóérett bak elejtésében. Mi a First Class Trophy-nál ismerjük vadászati trófeája egyedi értékét. Az anatómiai tudásunkkal és szakmabeli tapasztalatunkkal megörökítjük a vadászat különleges pillanatát, megőrizve azt egy életen át. Európa legnagyobb preparátor cégeként több generációnyi tapasztalattal rendelkezünk. 1999 óta csapatunk számos nemzetközi elismerést és több világ- és Európa-bajnoki címet szerzett. Fedezze fel a több mint 30 elismerésből álló gyűjteményünket, és töltse le ingyenes portfóliókönyvünket, ahol inspiráló ötleteket találhat következő preparátumához.